Továbbra is súlyos harcok folynak Szíria több városában, például Damaszkuszban és Homszban is, annak ellenére, hogy ma lejár az ENSZ által javasolt tűzszünet határideje. Bashar al-Assad elnök kormánya viszont azt állítja, hogy elkezdték kivonni a csapatokat a városokból, és az erőszak a fegyveres bandák miatt folytatódik. Tűzszünet helyett a szíriai hadsereg továbbra is tankokkal lövi Homsz városát. Ezeken a felvételeken éppen egy lakóépületet találtak el a katonák. Pedig Kofi Annan fegyvernyugvásról szóló javaslata alapján a központi erőknek be kell szüntetniük a nehéz fegyverek bevetését, és ki kell vonulniuk a városokból. Bashar al-Assad elnök kormánya azonban garanciákat követelt az ENSZ és az Arab Liga megbízottjától arra, hogy a lázadók is betartják a tűzszünetet, amit nem kapott meg. A hónapok óta tartó harcok elől több tízezer ember menekült már el Szíriából. Sokan közülük nem bíznak a volt ENSZ főtitkár tűzszüneti javaslatában, ezért demonstrációval fogadták a Törökországba érkező Kofi Annant. Az Assad rezsim arra használja a tűzszünetet, hogy tovább gyilkoljon, ezért a szíriai nép teljes mértékben elutasítja a tervet, mondta az egyik tüntető. Közben a Kínában tartózkodó török miniszterelnök felháborodásának adott hangot amiatt, hogy a szíriai hadsereg tegnap török területen lévő menekült táborokat lőtt. Recep Tayyip Erdoğan szerint a szíriai hadsereg megsértette Törökország szuverenitását, amire Ankara válaszolni fog. Erdoğan nem részletezte, hogy pontosan mire gondol, korábban azonban arról beszélt, hogy szíriai területen létrehozott ütköző zónára lenne szükség a civilek védelmére.